Az elsőben azt szeretném megkérdezni, hogy a 28-ai jegyzőkönyvvel kapcsolatosan van-e valakinek megjegyezni valója, kérdése? Nincs, akkor szavazásra bocsájtom. Ki van mellette, hogy elfogadjuk a 28-ai jegyzőkönyvet, augusztus 28-ai? Jó, ki tartózkodik? Nem voltam én. Egy tartózkodás. Rendben. Akkor megkérem szépen a polgármestert, hogy ismertesse a pontokat. Elnök úr, köszönöm a szót. Kedves képviselőasszony, tisztelt képviselő urak, kedves munkatársak! Tisztelettel köszöntöm Önöket ezen a mai soros tanácsülésünkön, amelyre egy 2 pontból álló napirendet terjesztettem elő, és ezt az engedelmükkel egy harmadik napirendi ponttal is megpótolom, így a 3 napirendi pont a következőképpen hangzik. Az elsőnél javaslom, hogy nyilvánítsa az önkormányzat közérdekű javakká azokat az épületeket, amelyeket ravatalozóként építettünk fel, és amelyeket Miklósvár és Köpec esetében betelekkönyvezésre és a közvagyonba való bevételre javasoltam az elmúlt időben. A második napi rendi pont keretében javaslom jóváhagyni azt a dokumentációt, amely a Gámózas Általános Iskola diákjainak meleg ebéddel való ellátását szolgálja, és a harmadik napirendi pont keretében szeretném betűzni Barótváros költségvetésének a módosítását. Kérem tisztelettel fogadják el ezt a 3 pontból álló napirendet. Köszönjük szépen! Valakinek kérdése, hozzászólni valója? Nincs? Akkor szavazzunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk az előterjesztett formában a napirendi pontokat? Akkor megkérem szépen a polgármestert, hogy az elsővel kezdjük. Az első napirendi pont keretében a következőket javaslom. Az idei 73-as számú tanácshatározattal döntött arról a képviselőtestület, hogy a Miklósváron és Köpecen felépített ravatalozókat bevesszük a közvagyon leltárunkba, és ennek egy adott jogi megindokolását adtuk. A prefektúra ezt egy átiratában észrevételezte, és azt mondta, hogy a temetők, habár természetüktől fogva, amennyiben az önkormányzat tulajdonában vannak, kötelező módon a közvagyonba kell legyenek, de az a törvény nem rendelkezik a temetőkben épített épületekről, és ezért, amennyiben a ravatalozókat szeretnénk bevenni a közvagyonba, abban az esetben nyilvánítsuk őket közérdekű, helyi érdekű épületeknek. Konkrétan szeretném románul felolvasni, ezt kér a prefektúra, hogy ezt állapítsa az önkormányzat. Se declară ca fiind bunuri de uz și de interes public local clădirile având destinația de case mortuare. És akkor ennek az alapján foglaljuk be a város közvagyonába, helyezzük el a közvagyoni leltárban, és így menjünk a telekönyvezés felé ezzel a dokumentációval, ugyanakkor ezt a korábban említett 73-as tanácshatározatot vonjuk vissza, hiszen ezzel a most előterjesztett tanácshatározattal helyettesítenénk. Tehát mindössze annyi a különbség, hogy a ravatalozó az nem a törvény adta módon, hanem a törvény adta módon közvagyonban lévő temetőkön építve, külön tanácshatározattal kell közérdekűnek nyilvánítva legyen, hogy ekképpen tudjuk betelekönyvezni és a közvagyon leltárba elhelyezni. Kérem tisztelettel az előterjesztett formába való támogatását a határozat tervezetnek. Köszönjük szépen. 2. szakbizottságot kérdezem, hogy mi a vélemény. 2. szakbizottság elfogadása. Köszönöm szépen. Képviselő kollégák közül valakinek kérdése, hozzá fűzni valója? Nincs, jó, akkor megkérem, hogy szavazzunk. Ki van mellett, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk ezt a tanácshatározat tervezetet. Köszönjük szépen, a következő napirendi pont. A következő napirendi pont keretében javaslom elfogadásra azt a dokumentációt, amely a Gámózas Általános Iskola diákjainak az idei naptári évre való meleg ebéddel való ellátását célozza. A programnak a címe ez, hogy meleg ebéd, viszont egy élelmiszer csomagról van szó, konkrétan egy szendvicsről és egy egész gyümölcsről mellette, mivel nem rendelkezik az iskolán a meleg ebéd előállításával járó feltételekkel. Ezt a kormányprogram 3 verzióban határozta meg, ahol vannak kantinok, ott ebből a 13-76-ban is áfa nélküli értékből kell előállítani a menüt, ahol nincsenek, ott meg lehet rendelni catering szolgáltatáson keresztül a meleg ebédet.
ennek viszont a feltételei, a felszolgálás feltételei adottak, és ahol nincsen meg ez a feltétel, ott egy szendvicsel és egy mellé adott egész gyümölccsel lehet ezt pótolni. A Gámozás Általános Iskolában összesen 653 gyerek tanul, ebből 256 gyerek 5-8 osztályos, a Kossuth Lajos 172 szám alatt, 237 gyerek 0-4. osztályos a volt bányászkantin, a Diákdomb épületében, valamint a Petőfi utcai épületben, illetve 160 gyerek óvodás és 0-4. osztályos az 5 hozzánk tartozó településen, ezért ez szerint 3 lotra osztottuk fel a dokumentációban a beszerzést, és ezekkel a körülményekkel indítanánk el, ahhoz, hogy reméljük minél hamarabb lezárul ez a lejárás, és már azon a héten, amely szeptember 1-ével kezdődik, remélhetőleg tudjuk biztosítani szerződésen keresztül ennek az erőnek a szolgáltatását a diákok számára. Kérem tisztelettel az önkormányzatot a támogatására. Köszönjük szépen az előterjesztést. Ez 2 szakbizottságot is érint, elsőként a 2-es szakbizottságot kérdezem. 2. szakbizottság elfogadása javasolja. Köszönöm szépen. 3. szakbizottság. 3. szakbizottság is elfogadásra javasolja. Köszönjük szépen. Valakinek a kollégák közül hozzáfűzni valója? Kérdése? Jó, akkor megkérem, hogy szavazzunk. Ki van mellette, hogy ezt a tanácshatározatot az előterjesztett formában elfogadjuk? Tisztelettel köszönöm. Az utolsó napirendi pont keretében a városunk költségvetését és beruházási listát javaslom módosítani a következőképpen. Elsősorban a beruházási listát. Az elmúlt időben jeleztem, hogy megnyertük azt a pályázatot, amely a parkos pályázatunk 2. etapjára volt benyújtva a Központi Fejlesztési Ügynökségnél, és amelynek a célja az, hogy azokat a munkákat, amelyek 100%-ban el vannak végezve, de nem tudtuk kifizetni, illetve nem tudtuk elszámolni, illetve azokat az árkiigazításokat, amelyet forráshiány miatt nem tudtuk kifizetni a kivitelező Zöld Út Kft-nek, ezeknek az értékét megpályáztuk, meg is nyertük teljes egészében. Van egy 3.670.000 lejés finanszírozási szerződésünk, és az összeget a következőképpen javaslom befogni a helyi költségvetésünkbe. Ennél a tételnél 1.545.000 lejjel számoltunk már az év elején, ez volt a Zöld Út Kft. Által elvégzett munka számláinak az árkiigazítása, ehhez még egy 210.000 lejjel számla jön hozzá, ami a végső kiigazítási indexeknek az alapján volt kiszámolva 2021 és 2023 vége között. Emellett van egy 1653.020 lejjel összeg, amelynek a nagy része azoknak a munkáknak az ellenértéke, amelyet a cég elvégzett és amelyet a saját költségvetésünkből finanszíroztuk meg, illetve 2 olyan tételre javaslok elkülöníteni összeget, amelyet belefogtunk már az év első költségvetésébe, de tudtuk, hogy nem a teljes összeget, és itt mind a 2 esetében a kórház fejlesztéséről van szó. 160.000 fogtunk be úgy az ambuláns rendelőnek a megtervezésére és a pályázatra, mint pedig az új kórházi szál megtervezésére és a beruházás megpályázására, és ezeket javaslom kiegészíteni az ambuláns rendelő esetében 262.450 lejjel, és az új kórházi szárny esetében 136.310 lejjel, ebből az összegből, amit meg kell kapjunk a fejlesztési régiótól az általunk előre kifizetett munkátok ellenértékeként. Azért van erre szükség, mert mind a 2 esetében pályázunk. Az ambuláns rendelőre még májusban benyújtottuk a pályázatot, az első elbírálási fázison túl van, és én úgy érzem, hogy ezt a pályázatot meg fogjuk nyerni, és akkor elkészül az ambuláns rendelő, amelyikre annyira szükség van a kórházban. A második, ami a kórházi szárnyat illeti, ezen a héten elkészült a megvalósíthatósági tanulmány aktualizált változata, minden egyéb mellékdokumentációval együtt. Ezen a héten el kell küldenünk az Egészségügyi Minisztériumhoz, onnan egy úgynevezett avis de opportunitátet kapunk, és annak a birtokában tudunk pályázni, tehát ez is egy előrehaladott fázisban van, és a leszerző tervezési és konzultációs díjak kifizetésére szükséges ez a módosítás. A költségvetést érintő változások, minimális változások,
mindössze egy 27 000 lejs összeg áthelyezéséről van szó. 27 000 lej megmaradt az adminisztrációban dolgozó kollégáink fizetéséből az első 3/4 évből, és ezt a következőképpen osztanánk ugyancsak javadalmazásokra. A lakosság nyilvántartónál dolgozó munkatársaink számára 4400, a sürgősségi esetek osztályán dolgozó munkatársaink részére 1400, a kultúrában dolgozó munkatársaink részébe 1200, és a nem személygondozóval rendelkező betegek fizetésére pedig 20 000 lejt szükséges félretenni ahhoz, hogy az első 9 hónap kifizetéseit le is tudjuk zárni. Kérem tisztelettel ennek a két módosításnak a jóváhagyását. Köszönjük szépen, most a polgármesteret kérdezem, hogy ez melyik szakbizottságot érinti? Az egyes szakbizottságot. Jó, akkor az egyes szakbizottságot kérdezem. Egyes szakbizottságnak tárgyalt és elfogadási javasolja a tervezet. Köszönjük szépen, valakinek hozzáfűzni valója, kérdése? Nincs. Jó, akkor megkérem, hogy szavazzunk. Ki van mellett, hogy elfogadjuk a 3-as napi rendi pontot az előterjesztett formában? Köszönöm szépen, és akkor maradt még egy napi rendi pont, az a különfélék. Igen. A különféléknél már vannak is olyan dolgok, amiket szeretnék elmondani. Önöknek ugye folyamatosan a beruházásaink állapotáról és stádiumairól beszélünk. Örömmel tudom jelenteni, hogy elkezdődött az eddigi legnagyobb beruházásunknak a munkálatai. Itt a Barótvárosi víz, szennyvíz és esővíz elvezető rendszerek képítéséről van szó. Mintegy 8,1 km utcát érinti, és körülbelül 23 km vezetéket kell lefektetni. Tisztelettel jelentem, hogy pénteken a pályázatot elnyerő vállalkozás nekifogott, és a 23 kilométerből az első 12 métert le is fektettem már pénteken. A leghosszabb út is az első lépéssel kezdődik, folyamatosan dolgozik egy csapat, hogy a 400-as átmérő PVC szennyvíz fővezetéket attól a ponttól, ahol 2020 őszén kicseréltük, ugye a szennyvíztisztító és vezető részből ki kellett cseréljük egy meghibásodás miatt egy első 160-170 méteres szakasz, tehát a depó melletti mart oldalában elkezdődött, és az a csapat jön fölfele, és cseréli ki a vezetéket. Természetesen a régi addig funkcionális marad. Ugyancsak egy másik csapat tegnap reggel fogott neki, hogy az alsó Kossuth utcában azt a 67 vízbekötést, amely elsőrendű fontosságú, elvégezze, és újabb csapatok jönnek az elkövetkező héten, úgyhogy összesen a vállalkozó terve szerint 4 csapat fog dolgozni párhuzamosan ezen a szakaszon, tehát a város végétől a város központjáig, és nem csak a Kossuth utcán, hanem a mellékutcáin is, mert hogy vannak olyan helyzetek, amikor oda be kell vinni gravitációsan, és aztán onnan egy pumpállomással ki kell nyomni, így van megtervezve ez a hálózat. Ebben a pillanatban mondom a legfontosabb, hogy a lekötések történjenek meg, és kérek mindenkit, aki kapcsolatban áll alsó Kossuth utcai lakosokkal, hogy a lakosoknak szóljon, hogy az önkormányzat ebből a projektből a vízlekötést az új vezetéktől elvégzi egészen a telek határig, ahol egy aknában végződik el, ahol új csap van, új óra van, viszont ez minden esetben a közterületén lesz elhelyezve. Nem csak itt az alsó Kossuthban, mindenütt, ahol új vízbekötést végzünk, körülbelül egy 400 bekötés fog történni ennek a projekt keretében. Ez azért van, mert hogy mindenütt új óra van benne, zéróról indul, homologált óra, és a közterületen való elhelyezést az indokolja, hogy könnyen lehessen leolvasni. Ugyanis a vízszolgáltatónk egyik problémája, hogy amikor bent van az óra, akkor vagy megtalálja otthon, vagy nem találja meg a leolvasáskor, vagy kinyitják a kaput, vagy nem, ez ettől arra fel nem lesz probléma. Viszont az óra utáni csaptól a bekötést, ami mondom közvetlenül a telekhatáron lesz, az minden fogyasztó saját maga kell elvégezze, és arra kérünk mindenkit közvetítsék, hogy a lakosok álljanak oda, amikor látják, hogy megoldódik ez, akkor közvetlenül csatlakozzanak is rá, hiszen amikor befejeztük ezt a 67 lekötést, akkor 3 munkanap múlva a régi csövet kiiktatjuk, és azon többet nem lehet kapni majd vizet. Ez azért is indokolt, mert gyakorlatilag naponta egy defekt keletkezik ezen a nagyon régi árosdású fémvezetéken. Egy másik tételben szeretném közölni, hogy befejeztük a közbeszerzési eljárást, és aláírtuk a szerződést a 12A-12B tömbház szigetelésére. Ezen a héten a vállalkozó létrehozza a jótállási garanciát, az építőnek
Estere Kft-ről van szó, és jövő héten szeretnénk átadni a terepet, hogy fogjon neki munkálatot. Egy másik tétel, hogy a Zöld út Kft. Szintén díszíten elnyerte a kórházudvar felújítási munkálatait, vele is aláírtuk a szerződést, ezen a héten létrehozza a jótállási garanciát, jövő héten átadjuk a terepet, és az eddig kiadott bontási engedély értelmében ezen a héten elkezdtük annak a két épületnek a lebontását, amely a kórházudvar leghátsó részén helyezkedik el, és amelynek a helyébe 2 75 köbméteres víztartályt, víztisztító berendezést, valamint egy generátorházat építünk a kórházudvaros projektünk terhére. Ebben a pillanatban ezeket szerettem volna az önkormányzat tudomására hozni. Köszönöm. Köszönjük szépen. Kérdezem a képviselőtársakat, van-e valakinek kérdése, vagy van? Köszönetemet szeretném kifejezni mind önkormányzati képviselő, mind delegációvezető a múlt héten zajlott Zalaegerszegi Vadpörkölt és Borfesztivál. Hoztam egy pár programfüzetet is a kollégáknak. A delegáció 3 tagból állt, Demeter Zoltán, Lázár Csaba és jó magam. Részt vettünk ezen a fesztiválon, és én úgy értékelem, hogy nagyon sikeres volt, úgy értékelem, hogy öregbítettük Barótvárosnak a hírnevét Zalaegerszegen, mivel hogy a polgármester úr a bekezdésébe, a bemutatásába külön megemlítette a 15 éves személyes kapcsolatot, úgy velem, mint a Baróti Szabó Dávid Liceummal, mivel hogy 15 évvel ezelőtt volt itt Balai Zoltán, Zalaegerszeg megyei jogú város polgármestere, az akkori zalaegerszegi diákokkal, az itteni baróti diákokkal együtt ünnepeltük fent Bodvajban március 15-ét. Hogy ezt megemlítette, én úgy éreztem, hogy ezt azért kell folytassam, tehát ünnepi beszédembe ezt folytattam, de mindazelőtt tolmácsoltam a 800 éves Barót és annak vezetőinek a jó kívánságait, a zalaegerszegi vezetőségnek. Azon túl köszöntöttem minden egyes résztvevőt, de emellett elég tétellel töltött el az, hogy a teremben végignézve megismertem elég sok fiatalembert, aki annak idején 14-15 évvel ezelőtt itt volt Baróton, és itt együtt ünnepeltük. Utána elmondtam azt, hogy igen, ez a 2 iskola diákjainak az együtt ünneplése jelentett egy igazi magyar összefogást, és szeretném, hogyha Barót és Zalaegerszeg a régi kapcsolatok színterére visszatérne. Volt egy kihagyás, ugye Balai Zoltán polgármester lett, megszakadt az iskolai kapcsolat, itt nálunk Dimé János igazgató nyugdíjba vonult, és ezzel a kapcsolat megszakadt, viszont összejött egy önkormányzati, egy testvérvárosi kapcsolat, amely úgy éreztem, hogy nagyon-nagyon nagy tisztelettel beszélnek Barótról. Tehát köszönöm a lehetőséget, és remélem, hogy ez egy lépés előre Zalaegerszeg szemébe a Barótvárosi önkormányzat részéről. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen a tájékoztatót. Még valakinek van egy kérdése, észrevétel? Hátulról kezdem, akkor itt a Kossuth utca, alsó Kossuth utcáról volt szó, a vízbekötésekről. Ezt a lakóktól valahogy így írott formában is értesíteni őket lehetne, és a másik, hogy nem lehetne megszervezni egy céggel, aki mindenkinek megcsinálja, már nem az önkormányzat fizeti, de legalább a szervezőt, a segítségnek. Most mindenki fog futkorászni jobbra-balra, hogy kivel, az idő nem tudom, hogy fog segíteni, mennyi idő lesz rá, hogy megoldják. És ott elég sok van, 67 az nem egy kicsi szám. Ez lenne az egyik. A másik kérdés visszatérve az élelmezésre, ugye ezt kicsit későn kaptuk készhez az anyagot, most még átfutottam, hogy olyan kérdés merült fel bennem, hogy vannak olyan diákok, akiknek bizonyos
egészségügyi problémái lehetnek élelem szempontjából, azokkal mi lesz? Hogy érzékenység, tehát laktóz, glutén, stb. Vagy esetleg vegetáriánusok, hogy ezekre volt-e gondolva, de nem tudtam mondom részletesen átolvasni, mert elég későn kaptuk meg az anyagot. És akkor egy ilyen, mondjam, hogy örökzöld téma, a Petőfi utca, megkerestek a napokban a lakók, majd azt mondták személyesen is a polgármesterrel beszélnek, én nem említek neveket, hogy amikor volt az előtanulmány és a geofúrások, mérések, hogy talán nem éppen ott fúrtak, mind ahogy mondták, mert volt, ahol nem tudtak lefúrni, és idegesen arrébb mentek, hogy ott is jó lesz a fúrás. Most nem tudom, ez mennyire igaz, mennyire nem, hogy a polgármester úr még néha említette, hogy más után mondom én is, amit mondok. Viszont ha ez így van, vagy már nem igazán hallottam, hogy haladna előre az utcának az aszfaltozása, hogy lehetne lehetőség arra, hogy egy új ilyen felmérés, vagy megnézni, hogy mennyire muszáj azt a 75 centit betölteni, mert ott már 10 éve, hogy préselődik, és nem volt semmi, se csőrepedés, se gázcsőrepedés, már vízcső, se gázcső. Valamit lehetne, hogy lépjünk előre ebbe a problémába, hogy ne várjuk meg azt az 5-6 évet, míg a gázvállalat kicseréli a gázcsövet, és normális mélységre eljön. Köszönöm. Elsősorban Bán úrnak a hozzászólására szeretnék reagálni. A testvérvárosokkal való kapcsolattartásunk nagyon fontos, és tudják az önkormányzati képviselők, hogy szoktam küldeni mindig, hogy ki jelentkezik rá. Erre a hivatalos delegációra Bán úr jelentkezett, tisztelettel felkértem, hogy vezesse a delegációt, és köszönöm neki, hogy ezt megtette. Ezután is valóban még élénkebbé kellene tegyük mindenfajta kapcsolatunkat. Az Zalaegerszeg abban a helyzetben van, hogy most nem csak önkormányzati küldöttség volt, hanem vagy szokott lenni Lázár Kis Barna képviselő vezetésével a Barót Zalaegerszeg baráti társaság is. Én minden egyes állampolgárnak, aki baróti lakos, megköszönöm, hogy ezeket a kapcsolatokat ápolják, és igaza van a képviselő úrnak, hogy ezeket minél intenzívebbé kell tenni, intézmények között is, nem csak az önkormányzat között. A Szabó Péter tanácsos úr 3 problémájára, amit tudok mondani. A Kossuth utca vízbekötését ott van folyamatosan a mi emberünk, a mi képviselőnk, tehát ugye Boc Béla, aki vezeti a vízszolgáltatást, folyamatosan egyeztet a csapattal, aki végzi a munkát, és a lakosokkal is. Ezen kívül pedig éppen ma reggel volt egy megbeszélésünk, hogy holnap után személyes levelet is fogunk írni mindenkinek, amit odaadunk kézben, románul, magyarul, hogy pontosan miről van szó, mi az, amit elvégzünk mi az, amit el kell végezzenek ők. Viszont emellett még egy jó dolog van, hogy az a cég, amelyik végzi a bekötéseket, nyilván a telek határig a projektből, ő hajlandónak mutatkozik, hogy bárkinek beköti, ehhez csak annyi kell, hogy legyen ott az az ember, a lakos, és azt mondja, hogy itt van az én csövem, elhozzák addig, azt kifizeti a projekt keretében az önkormányzat, és a vízúra utáni csaptól pedig a céggel megbeszélik, tehát a cég nyitott erre. Ez egy nagyon fontos dolog, mert hogy voltak olyan tapasztalatok máshol, hogy annál aztán tovább nem akart egy centit sem menni, úgyhogy nyíltan mondom, és ezt kellene közvetíteni, hogy az emberek legyenek figyelmesek, amikor ott az ő lakások környékén vannak, akkor egyszerűen, hogyha ott van, megbeszélik, és akkor át is vannak kötve az új vezetékre. Ez nagyon fontos. És azért fontos, ha a régi vezetéket kiiktassuk, mert ugye annyi defektünk van, tehát naponta van egy defekt, ott elfolyik, ha egy hétvégéről van szó, akár 24 vagy 40 órán keresztül is víz, ami feláztatja a talajt, és akkor, hogyha egy felázott talaj van, akkor már nem azoknak a paramétereknek felel meg, elázzik, az útjavítás sem biztos, hogy jó tud lenni. Úgyhogy elsődleges célunk, hogy kiiktassuk a régi csövet, és ezt mindenkinek figyelmébe ajánljuk, hogy akkor csatlakozzanak is rá az újra.
Az ebéd kérdésében őszintén nem jutott nekem ez eszembe, de akkor engedelmükkel a tenderfüzetbe ezt be fogom írni, ezt a diversifikációt. Ugye a tenderfüzet úgy van megfogalmazva, hogy van egy maximális létszám, egy maximális idő, és az ajánlattevő 5 típusú szendvicset kell elkészítsen, mert hát nem ehet minden gyerek, vagy nem ehetnek a gyerekek minden nap ugyanazt. Akármilyen finom is, hogyha hétfőtől péntekig és következő héten is ugyanaz van, éppen ezért a tenderfüzet úgy van előállítva, hogy 5 típusú szendvicset kell előállítson, és akkor abban fogjuk kérni, hogy legyen legalább olyan, ami egy vegetáriánusnak van, és akkor lehet diversifikáltan. És az igényeket azokat pedig, és szétnéztem a többi iskolában is így van, akár az országos, akár pedig itt a környékbeli megyei helyzetet, hogy reggel megérkeznek a gyerekek, és akkor kell eljelenteni az első szünetig, hogy hány gyerek van pontosan, és a második szünetbe hozzák. Tehát a vállalkozónak kell legyen egy ilyen rugalmassága, hogy plusz-minusz mondjuk 5%-kal gazdálkodjon. A Petőfi utca kérdése az egy bonyolult kérdés, és erre igazából határozat nem tudom, ma szoktam felelni, és most is az van. Amit tudok mondani viszont, hogy a geotanulmánynak a kérdése igazából nincsen sok köze az a 75 centihez. Tehát amit tudunk geotanulmánnyal és annélkül is, hogy az elmúlt években, évtizedekben a Petőfi utcának a szerkezete nagyon nagy mértékű ásatásokon ment át. Gondoljuk meg, hogy ugye 3 csatorna van beásva, és széles csatornák. 80 cm széles a vízelvezető. Mellette van víz, mellette van szennyvíz, mellette van gáz, és ezeknek keresztben is megvannak a maguk lekötései. Hogyha ezeket a hálózat tekintetében nézzük, akkor azt látjuk, hogy nagyon heterogén az egész. És a 75 cm mély ásás az azért van, hogy vissza akarjuk vinni az utcának a szintjét még 10 centivel. Valószínűleg ezt mindenki tapasztalta, hogy az elmúlt évtizedekben minden utcajavítás úgy történt, hogy még valamit rátettek. Vagy egy ránt kavicsot, vagy törtkövet, vagy aszfalt maradékot, vagy pedig aszfaltot, de mindig fennebb jött, és ezt azért kell megszüntessük, mert hogy már nagyon sok utca van abban a helyzetben, hogy a még élő emberek elmondták, hogy pár évtizeddel ezelőtt kifolyt a kapun a víz, most amikor eső van, akkor befolyik a kapun a víz. És ezért van ez a bizonyos mélység. Hogy volt a geotanulmány elvégezve, én ezt nem tudom, nem voltam ott, és a magyarázat viszont ez. A gázcső vezeték kicserélését pedig azért szorgalmazom, mert mondom, 30 év ez a betervezett időtartama a fém gázvezetéknek, ebből a 30-ból az első 32 eltelt, és hogyha nem oldjuk meg most, akkor pár éven belül mindenképpen sor fognak keríteni rá. Említettem már itt, azt hiszem az önkormányzat előtt is, hogy tavaly kaptuk azt az átiratot, hogy a következő időben, ez pár év, ki akarják cserélni a teljes gázhálózatot, ami az elmúlt években felújított utcahálózat alatt van, tehát a Rózsák útja, 4. december, 1. utca, Bányász utca, Béke utca. És azok gyakorlatilag ebben a pillanatban a legjobb állapotban lévő utcáink. Amikor egy ilyen nagy volumenű és mélyreható felújítást teszünk a Petőfibe, akkor a többi hálózat relatív új, hiszen 8-9 évesek, a közműhálózatok, a gázhálózatot is cseréljük ki. Én továbbra is, ahogy sokszor előfordul, egy picit türelmet kérek az emberektől, hogy akkor legyen egy végleges olyan megoldás, hogy tudjuk, a föld alatti dolgok is rendben vannak, és a földfeletti végső réteget, aszfaltozást, parkolókat, járdákat nem kell a következő években bántani. Szorgalmazom ezt a dolgot, még nem tudok biztosat mondani, de mihány információ van, biztos információ ebben a keretben természetesen vissza fogok térni. Valakinek van-e még kérdése? Nekem annyi lenne, polgármester úr, hogy addig, amíg ezek megoldódnak, a GDR közben nem tudnám beengedni, hogy egy kicsit rendezze a... Polgármester úr, be tudjuk engedni a GDR-t? Be tudjuk engedni, de mennyire tudjuk, az még ez viszont első úton kell. Tehát mindenképpen első úton áll GDR-ezni, mert azért, hogy nagyon száraz tudunk. Amúgy most valami csinálni van, hogyha még legalább hónap is esik egész nap, akkor már hónap után látnak. Rendben van, hogyha más
Kollégám, nincsen két. Igen? Nem jutott csak Kossuth-tól, hogy beszéltünk, hogy a lezárás, az útlezárás, az valami lépés, előrelépés. Polgármester úr, önnek adom a szót is. Tehát mi tettünk le egy dokumentációt a rendőrségre, amit ők átküldtek a megyei rendőrségre, mivel az út ugye megyei út, és onnan kaptunk vissza egy átiratot, amelyikben ki kellett bővítsük a dokumentációt körülbelül egy ilyen doszárnyira. Jelenleg megvan minden komplet csinálva, az aláírások következnek. Tehát alá kell írassuk úgy a megyei tanácstól, mert ő az útnak az adminisztrátora, a Baruti rendőrséggel, mindenkivel. Úgyhogy most szerintem hónapra sikerül mindenkivel aláíratni, és akkor le tudjuk tenni. Kifizettük a taxát, amit ki kellett emiatt fizetni, és akkor 5 napon belül választanak. Addig nem tudunk lépni, amíg nincs papír. Egy ilyen lesz. Bürokrácia csúcs. Igen, köszönjük szépen. Jó, nagyon szépen köszönöm minden képviselőnek, hogy megjelent a mai tanácsülésen. Mindenkinek kellemes délután kívánok. Csendes, békés délután mindenkinek.